Így áll. Úgy az nem is. Hol a kupak? Kupak? Fogd meg! A hátulját emelt föl. De ne úgy. Ne, bolond, defektes lesz. Latika, gyere már tekerni. Hol a kupak? Nem, most úgy addig. Hol a kupak? Tekerni, tekerni. Nincs nálam. Nem igaz. Komi, hol a kupak? Nem tudom, nem tudom. Latika? Ez kupak! Hagyjad már az igazi! Nem eljétek. Ne várjál már, hol a... Fogd már meg. Na, akkor ez lenge, hogy... Előrültem meg a nödének. Oda fogd meg, hogy ne dűjjön el. Üljél rá. De jó! Csináljam egy ilyen ízadságtörlést. Nagyon megyek! Azt üzenem minden szőkének, nem üzenek semmit, mert aztán magára veszi. Rám veszik. Nyugodtan tegezzél, de ne rám vegyen. Mondom, ne rám vegyen. Te Gergő, emeld már fel a pólódat. Nézzük meg, milyen cápa lakozik ott. Itten cápa lakozik. Ja, tehát kinyomás... Mindenkit sá... Nem iszol, vagy nem iszol? Bagi, ráállítom a zenédet, jó? Jó van. Ilyen shuffle. Jó, így fölszálljuk a betont. Betont. Ez a vidék nem láthat itt betont, vagy már 20 éve. Szerintem előttesi. Nem. Ilyen izét, tudod mit kell csinálni? Ilyen nem koronika, hanem mi az? Ez a atom durva. Nem jó rajta a fék. Ne. Nem állt, te fasz. Mi van az, amelyik Oroszországban csinálja a csávót? Nyomja egyet. Így, Diszkóz. klasszika. Texan. Mi? Epilepsziás rohamodon? Állj már meg! Bazd meg! Kész a pizza! Túlköptem rajta. Kovács, így jár energiát. Helyes. Akarjál már egy eredeti kólabor formátumot. Így. Úgy Nike-ból.